Első házasságkötéskor nagy reményeink vannak a jövőre nézve. Leszel a feleségem? Igen. Igen? Igen. Persze, igen. Hisszük, hogy ez szerelmünk legteljesebb kifejezése, mely egy életre szól. De miért van az, hogy ezek a szívből jövő és ígéretes álmok oly gyakran keserűségbe és válásba torkolnak, és a megtett eskük erőtlenné és üressé válnak? Ha nem tetszik ez az életmód, nem kellett volna egy zenészhez mennem! Oké, jól van. Jó. Hogyan kössünk sikeres házasságot? Vagy hozzuk helyre, ha elkezd szétesni? Amikor valaki házasságot köt, olyan dologba kezd, melyről nem sokat tud. Még akkor is, ha ez már nem az első próbálkozásuk, ritkán érzik úgy, hogy többet tudnak róla, mint amennyit először tudtak. Mi kell hát egy sikeres házassághoz? Első lépésként legjobb, ha meghatározzuk, hogy mi is a házasság. A házasodó felek kultúrájától, vallásától és hátterétől függetlenül a házasság alapvetően egy posztulátummal létrehozott kapcsolat. A posztulátum egy döntés, miszerint egy dolog valahogyan van vagy lesz. Ígérem, hogy szeretni És tisztelni foglak. és tisztelni foglak. Más szóval a házasságot a két fél együtt teremtette. Olyan édes volt. És hogy sikeres legyen, mindkettőjüknek tovább kell azt teremtenie. Ő kell nekünk, majd a kisbabánknak. Jól van. A bajok akkor kezdődnek, mikor abba hagyják a házasság posztulálását. Azaz, abba hagyják a teremtését. Néhányan azt hiszik, hogy a házasság saját magától is egyben fog maradni. Mona, nem látod, hogy a meccset nézem? Ez nem így van. Amikor az emberek abba hagyják a házasság posztulálását, az megszűnik létezni. De miért távolodnak el egymástól az emberek, és miért nincsenek többé jó kommunikációban? Jó, ha ezt akarod. A szientológiában felfedeztek egy alapvető okot a megtört kapcsolatok és kudarcba fulladt házasságok mögött. Amikor az emberek csoportként működnek, bizonyos megegyezéseket kötnek. Nézd, micsoda óra! Akár megbeszélik azokat, akár nem. Bemehetnénk csak megnézni. Semmi értelme, nagyon drágán. Megegyeznek, hogy mi helyes és mi helytelen. Nagyon szép. Mi jó és mi rossz. Mit kellene és mit nem kellene. Ez őrület! $400 kedden? Nem érted, hogy szűkösen állunk? Csak egyszer volt. Akkor ez mi? Ez neked az egyszer? Te jó ég. Ez a csoport erkölcsi Nem kódexe. fog még egyszer megtörténni. Ezek a szabályok elősegítik a csoport sima működését és harmóniáját. A bajok ott kezdődnek, amikor megszegik őket. Hello. Ezeket megveszem. Nagyszerű. Köszönöm. Felpróbálhatnám? Gyönyörű. Nagyon szép. Azt hiszem, megveszem. A szientológiában ezt ártótettnek hívjuk. Köszönöm. Ez valami, amit egy erkölcsi kódex szerint nem kellett volna megtennünk. Vagy amit meg kellett volna tennünk, de nem tettük meg. Ha nem tetszik ez az életmód, nem kellett volna egy zenészhez menned! Mondhatnánk úgy, hogy valami, amit valaki mással tettünk, A feleséget hív. de nem szeretnénk, ha velünk megtörténne. Nem. Nagyon jók voltatok. Mikor léptek fel megint? Még a hónapban. Hívj fel, ha gondolod. Amikor egy személy ártótettet követel, sokszor nem meri azt bevallani, mert fél a következményektől. Szia szívem, hogy ment? Jó volt a show? Jó. Ezért elhallgatja. Ez egy visszatartás, egy ártótett, amit valaki elkövetett, és amelyről nem beszél. De ha visszatartjuk az ártótettet, akkor valamennyire kiesünk a másik személlyel való kommunikációból. Az emberek emiatt távolodnak el egymástól. Szia édes. Elkések a próbáról. Ez a válások gyökere. Amikor valaki ártótetteket és visszatartásokat halmoz fel a társa ellen, akkor meg akarja akadályozni, hogy továbbra is ártson.
Ezért távozik. Eddig nem volt sok lehetőség az eltávolodás kezelésére és a kár és a kapcsolat helyrehozására. Ám nem számít, mennyire feszült, egy házasság újra összerakható. A szientológiában számos eszköz létezik, melyek segítenek megszabadulni ártótetteink és visszatartásaink nyomásától, helyreállítani a kommunikációt egymás között, enyhíteni a veszekedések okozta érzelmi traumát. Még arra is léteznek eszközök, hogy eleve a helyes partnert válasszuk. A házasságok helyrehozhatóak. Egy jó és őszinte kommunikációt fenntartó házaspár továbbra is képes egy kielégítő kapcsolatot teremteni. Ha mindketten megpróbálják követni az erkölcsi kódexet és a kommunikációjukat tisztán tartani, akkor a házasságuk egyre erősebbé válik. A szerelem valóságos, tartós lehet. És lehetséges a házasságot olyan csodássá tenni, mint amilyennek megálmodta az elején. És mit teszünk ma? Nézd meg! Oké. Megtaláltad? Igen? Hihetetlen vagy. Mert ezek az eszközök jelentik a boldog és stabil házasság kulcsát.